ez meg az ilyen adóvevő Az meg ez videó. Nem baj, jó az, Lemerül. Lemerül, igen, tényleg. Na mindegy, hogy nézzék körbe, mindenki igen faszos fel lesz téve holnap YouTube-ra. Itt a bizonyíték, hogy ez a rohadt kínai geci van fent. Vigyázz már le, hogy csak ez a kínai pöcsfej van fent a mesenen. Az adóvevőt is. Ezt még rakjuk De nézd már meg, hogy a Barbie nincs fent, csak ez a kínai disznó. Gyorsan! Én meg szeretem saját. Én meg úgy szeretem. Kata, figyeld! Kata! Meg lesz a vétel! Na, elérhető? Nem. Várjál, kapok rá erősítőt. Figyeljétek, Barbie vétel, Barbie ezt figyelj. vétel! Fúj, bazd meg, ne egyd már le! Hát ez hülye! Vétel! Na, jött mondja, mit nem tudunk. Átszúrlak! Kata is itt van. Ja, igen. Fúj, ez a vétel, szar! Most mi érted belezsöri fog, figyelj. Fantasztikus. Mi feljön ez? Na jó van, legyen vége ennek a szarnak. Mit csinálta az erős?